Akkor már akkor elvihet a műfázba. Nem, azt lővet. Úgy értem, hogy próbáltam nőtt ki. De hát úgy, hogy utána minden. Nincs is annál izgalmasabb. Hát nem is az lábába. De hát most ez milyen baj? Szerintem az, hogy mosoly látom, és kurulogtunk. Nagyon másnaposan keltünk utána a padlós ödén. Csöndesen beengedtek az alatt műházba. És ide azt hittem, hogy Látom, pedig nem. Nem. Én mindig rájöttem, hogy nem olyan. Én mondtam, hogy nem olyan. Jó, akkor jó lettek rá. Igen, de ez kompromisszum, nem kompromisszum, ez múltkor szövetük elsőn a múltkor kompromisszum. Nem? Sőt, az most kompromisszálva még emlékszem, hogy a hülye olyan megjelent ilyet az úgy, ilyet kötött. Piros. Van, de egy ilyen 197. De egy 197 cent. volt. Az, azt mondtam, hogy milyen? Milyen, hogy